Képzeld el a következőt. Egy tanítvány ott áll a Golgota hegyének lábánál, látja mesterét a kereszten szenvedni, és tudja, hogy bármikor ő következhet. Ez a valóság, amely Jézus követőire várt. Talán sosem gondolkodtál el azon, mi történt valójában azokkal a férfiakkal, akik mindent hátrahagytak, hogy kövessék a názáreti ácsot. Hétköznapi halászok, vámszedők és kétkezi munkások, akik szemtanúi voltak a történelem legnagyobb csodáinak, később pedig vérükkel pecsételték meg hitüket. A sorsuk nem csak tragikus, hanem példaértékű is. Ma feltárjuk az apostolok utolsó napjainak titkait, amelyekről ritkán hallunk a templomi padsorokban. Amikor Jézus kiválasztotta tanítványait, nem gazdagságot és kényelmet ígért nekik, hanem üldöztetést és szenvedést. Szavaival előre figyelmeztette őket: ha engem üldöztek, titeket is üldözni fognak. És pontosan ez történt. A 12-ből 11 mártír halált halt. Egyedül János élte meg az öregkort, de az ő élete sem volt mentes a kínoktól és megpróbáltatásoktól. Péter apostol története talán a legismertebb. A halász, aki 3-szor tagadta meg mesterét, később Róma legbátrabb hitvallójává vált. Amikor Néró császár alatt kegyetlen keresztrefeszítésre ítélték, Péter egy szokatlan kérést fogalmazott meg: Uram, nem vagyok méltó arra, hogy úgy halljak meg, ahogy te. Feszítsetek fejjel lefelé a keresztre. A római katonák teljesítették kívánságát, Péter pedig órákig szenvedett a fejjel lefelé fordított kereszten, mielőtt meghalt volna. Ez a kivégzés Krisztus után 64 körül történt, a nagy római tűzvész után, amikor a keresztényeket tették felelőssé a katasztrófáért. Péter testvére, András is kereszthalált szenvedett, méghozzá az úgynevezett András kereszten, amely X alakú volt. A hagyomány szerint 2 napig élt a kereszten, ez alatt folyamatosan prédikált az arra járóknak. Halála előtt állítólag így imádkozott: Ó kereszt, amelyet Uramnak teste megszentelt, régóta vágytam rád és szerettelek. Fogadj most magadhoz, és add vissza az Úrnak szolgáját. András végül Patrasz városában halt meg, a mai Görögországban. Jakab, Zebedeus fia volt az első az apostolok közül, aki mártír halált halt. Az ő története különösen megrendítő, mert ő az egyetlen apostol, akinek a halálát a Biblia is dokumentálja az apostolok cselekedetei 12. fejezetében. Heródes Agrippa király Krisztus után 44-ben karddal fejeztette le, hogy a zsidók kedvében járjon. A spanyol hagyomány szerint testét tanítványai hajóra tették, és az isteni gondviselés Santiago de Compostelába vezette őket, amely ma az egyik legfontosabb keresztény zarándokhely. János, Jakab testvére volt az egyetlen, aki nem halt erőszakos halált. Időskort ért meg, és természetes halállal hunyt el Epeszoszban, közel 100 éves korában. De ne gondold, hogy az ő élete könnyebb volt. Domitianus császár alatt forró olajjal teli üstbe dobták, de csodálatos módon sértetlen maradt. Ezután Patmos szigetére száműzték, ahol megírta a Jelenések könyvét. János sorsa arra emlékeztet bennünket, hogy a vértanúság nem csak a fizikai halálban nyilvánulhat meg, hanem a mindennapi szenvedések türelmes elviselésében is. Kell most egy kis szünet, hogy elgondolkodj mindezen. Ha értékesnek találtad az eddigieket, gondolj arra, hogy még sok izgalmas történet vár rád a csatornánkon. Iratkozz fel, hogy ne maradj le a bibliai történetek izgalmas és hiteles bemutatásáról. Fülöp apostol Hierapolis városában, a mai Törökország területén halt meg. A hagyomány szerint keresztre feszítették és megkövezték. Más források szerint fejjel lefelé feszítették keresztre, akárcsak Pétert. Fülöp halála előtt állítólag imádkozott gyilkosaiért, Jézus tanítását követve: Atyám, bocsáss meg nekik, mert nem tudják, mit cselekszenek. Tanítványai a keresztről levéve temették el őt Krisztus után 80 körül. Bertalan, akit néha Natánaelként is ismerünk, talán a legborzasztóbb halált szenvedte el. Örményországban elevenen megnyúzták, majd lefejezték vagy keresztre feszítették. Amikor a késeket előkészítették a bőrének lenyúzásához, állítólag így szólt: Örömmel szenvedek Krisztusért, aki értem szenvedett.
Bertalan kivégzése azért is különösen kegyetlen volt, mert a rómaiak és a perzsák ezt a büntetést a legmegvetettebb bűnözők számára tartották fenn. Elevenen megnyúzni valakit olyan fájdalmat okoz, amit nehéz elképzelni. Tamás apostol, akit kételkedő Tamásként ismerünk, Indiába vitte az evangéliumot. Itt összesen 4 lándzsával szúrták át a testét Krisztus után 72 körül. Sokan nem tudják, hogy Tamás India apostola volt, és az indiai Thomas keresztények a mai napig őt tekintik egyházuk alapítójának. A hagyomány szerint Tamás találkozott az indiai Gondobhares királlyal, és sok embert megtérített, köztük a királyi család tagjait is. Ez azonban feldühítette a helyi brámin papokat, akik felbújtották a király Tamás megöletésére. Máté, aki korábban vámszedő volt, Etiópiában vagy Perzsiában halt meg. Egyes hagyományok szerint karddal szúrták le, miközben az oltárnál imádkozott. Más források szerint mágián égették el. Mielőtt apostol lett, Máté a rómaiak számára gyűjtött adót, ami miatt a zsidók megvetették és árulónak tartották. Jézus mégis őt választotta, és ő lett az első evangélium szerzője. Máté valószínűleg a Krisztus után 60-as években halt meg. Simon, a zelóta, vagy Simon, a kánaánita, Perzsiában szenvedett mártírhalált Júdás Tádéval együtt. Keresztre feszítették vagy kettéfűrészelték, esetleg mindkettőt. Az ő alakja azért is figyelemre méltó, mert zelótaként korábban a rómaiak elleni fegyveres ellenállás híve volt, Jézus tanítványaként azonban az erőszakmentes szeretet követőjévé vált. Simon feltehetően Krisztus után 65 és 80 között halt meg. Júdás Tádé, akit meg kell különböztetnünk az áruló Júdás Iskariótestől, Örményországban vagy Perzsiában halt meg. Néhány forrás szerint buzogánnyal verték agyon, mások szerint nyíllal lőtték le. Őt gyakran a reménytelen ügyek szentjeként tisztelik, és sokan fordulnak hozzá imáikban, amikor lehetetlennek tűnő helyzetbe kerülnek. Júdás Tádé levele az Új Szövetség egyik legrövidebb könyve, mégis fontos tanításokat tartalmaz a hamis tanítók felismeréséről. Ifjabb Jakab, Alfeus fia, akit sokszor kisebbik Jakabnak is neveznek, Jeruzsálemben szenvedett mártírhalált. A hagyomány szerint a templom tetejéről dobták le, majd bottal agyonverték. Mások szerint keresztre feszítették, vagy megkövezték. Jeruzsálem első püspökeként rendkívül tisztelték jámborsága miatt. A zsidók annyira becsülték, hogy beléphetett a templom legszentebb részébe, ami általában csak a főpapnak volt megengedett. Halála előtt állítólag imádkozott gyilkosaiért, akár csak Jézus a kereszten. És itt van Júdás Iskariótesz, az egyetlen tanítvány, aki nem mártírhalált halt, hanem öngyilkosságot követett el. Miután 30 ezüstpénzért elárulta Jézust, a lelkiismeretfurdalás elviselhetetlenné vált számára. Máté evangéliuma szerint felakasztotta magát, míg az apostolok cselekedeteiben azt olvassuk, hogy lezuhant, kettéhasadt, és minden belső része kiömlött. Júdás tragédiája arra figyelmeztet, hogy a bűnbánat nélküli kétségbeesés hová vezethet. Végül meg kell említenünk Mátyást, akit Júdás helyére választottak. A hagyomány szerint Etiópiában halt mártírhalált lefejezés által. Mátyás kiválasztása rendkívül fontos esemény volt, mert szimbolizálta Izrael 12 törzsének helyreállítását Jézus munkája által. A sors iróniája, hogy Mátyást sorsolással választották, amely az ókori izraeliták számára az isteni akarat kifejezésének eszköze volt. Gondolkodtál már azon, hogy mi ad erőt egy embernek, hogy szembenézzen a halállal anélkül, hogy megtagadná hitét? Mi motiválja azokat, akik inkább vállalják a kínhalált, mintsem hogy kompromisszumot kössenek meggyőződésükkel? Erre a kérdésre a válasz talán a pünkösdi eseményekben rejlik. Azok a férfiak, akik egykor elrejtőztek a felső szobában Jézus keresztre feszítése után, a Szentlélek kiáradása után rettenthetetlen hitvallókká váltak. Tertullianus, a korai keresztény író mondta, a mártírok vére az egyház magvetése. És valóban, minél több keresztényt végeztek ki, annál gyorsabban terjedt a hit. Az apostolok halála nem a kereszténység végét jelentette, hanem éppen ellenkezőleg.
katalizátorként szolgált annak világméretű elterjedéséhez. Amikor tehát legközelebb megnyitod a Bibliát és olvasol Péterről, Jánosról vagy Tamásról, emlékezz arra, hogy ezek az emberek nem csupán történelmi alakok vagy távoli szentek. Húsvér emberek voltak, akik látták a feltámadt Krisztust, és készek voltak meghalni ezért az igazságért. Nem tudták volna ilyen bátran vállalni a halált, ha nem lettek volna teljesen meggyőződve arról, amit láttak. De itt van a legmeghökkentőbb tény. Az apostolok bármelyike megmenthette volna az életét egyetlen szóval. Csak annyit kellett volna mondaniuk, hogy megtagadom Jézust, és szabadon távozhattak volna. Egyikük sem tette. Ez talán a feltámadás legerősebb bizonyítéka. Mert ki halna meg tudatosan egy hazugságért? Valaki talán azt mondja, hogy számos vallás követői haltak már meg a hitükért. Ez igaz. De van egy döntő különbség. Az apostolok nem csupán egy tanításban vagy eszmében hittek. Ők szemtanúi voltak Jézus csodáinak és feltámadásának. Nem másodkézből kapott információkért vagy elvont teológiai elvekért haltak meg, hanem azért, amit a saját szemükkel láttak. Vajon melyikünk lenne képes hasonló bátorságra ma? És legfőképpen, mit üzennek nekünk az apostolok tragikus sorsai a saját életünkre nézve? Talán azt, hogy a hit nem elméleti kérdés, hanem olyan valóság, amelyért érdemes élni és ha kell, meghalni is.